zavarosé, havasokból ered a Tisza, legmagyarabb folyó volt ő valaha. Trianonban eldöntötték, s feldarabolták, négy országnak keservesen mossa a partját. Öt korona városnak mondja nagy baját, az ő drága szülőföldjét ketté osztották. Haragjában felsóhajt, s árad a Tisza, hogy a trianoni gúny határt végleg elmossa. Pécső, hosszú mező, Páramaros sziget, az öt korona város nevét soha ne feledd. A jó öreg Páramarost a Tisza szeli át, innen ered, csörgedezik ez a mi hazánk. Ültünk a rádió körül, és vártuk a híreket. Március óta megszoktuk így körülülni a rádiót. És közönyös arccal, de pattanásig feszült idegekkel várni valami csodára, ami egyszer majd kipattan a hangszóróból, és örömmel tölti be körülöttünk a szobát. Ott ültünk most is, és valami kemény szikla feszítette a mellkasunkat. Tudtuk, a döntés már megtörtént Bécsben. Tudtuk, hogy ismeretlen emberek egy percre kezükben forgatták sorsunkat. Imádkoztunk magunkban, bár csak lenne a lelkünknek olyan szuggesztív ereje, mely egy pillanatra befolyásolná az ismeretlen kezet, mely talán éppen most húzza a vonalat, mely számunkra életet jelent. Vagy halált. Aztán megszólalt a rádió. Éreztük. Nem! Tudtuk, hogy nagyot fog mondani. Egy pillanatra olyan volt, mintha meredek szikla tetején álltunk volna, mely alatt a fekete mélységben hömpölygött volna a semmi, és a szikla inogni kezdett. Nagyot mondott. A bécsi döntést mondta. Felugrottunk. Ott tolongtunk a térkép előtt. Kezünk reszketve markolta a ceruzát. Azt éreztük, hogy szétpattannak az idegeink. És egy női hang mondta az új határt. Kötegyán, Várad alatt, Gyalu alatt, Kolozsvár alatt, Kolozsnál északkeletre fordul, Szent Gotthárd alatt, falunk nevére még a csönd is jégé fagyott. S mondta tovább,
Köbölkút, Bánd, Nyárátő, Balavásár. Már akkor jégé és kővé fagyva álltunk. Még a könny is, mely elindult, rádermett a szemünkre. Ekkora örömöt, és ekkora fájdalmat. Mi álltunk kereken a térkép előtt, izzó könnyes szemmel. Csak néztük egymást, és nem szóltunk semmit. Aztán megfordultam, s az ablakhoz léptem. Úgy éreztem, rohannom kellene, rohannom a mezők közé, s rájuk kiáltani riadó szóval, hogy öltözzenek csupa virágba, mert újra magyar föld lettek. Aztán futni az erdőig, felverni a fákat, hogy énekeljenek a boldogságtól. De ugyanakkor meg kellett volna állni, szembefordulva a déli dombvonallal, levett kalappal, lehajtott fejjel. Nem lehetett mást csinálni, csak állni az ablakban mozdulatlanul. Nézni északra, keletre, délre, átölelni egyetlen pillantással a testvérdombokat. Átölelni, és egymáshoz szorítani, hogy soha többé ne szakadjanak el egymástól. A máramarot és Ugocsa vármegyei volt 85. és 103. gyalogezred bajtársai Máramaros vármegye felszabadulása alkalmából ezrednapot rendeztek.